Nagyszabású rendezvénysorozattal és különlegességekkel is készülnek az önkormányzat munkatársai az ünnepek alkalmából. A Városháza téren jelenleg is zajlik a készülődés. A részletekről Bart Endre humánügyekért felelős alpolgármester számolt be, és mint azt elmondta, az egyik legjobban várt elem, a Korcsolya pálya december 1-től fogadja majd az érdeklődőket. Itt a mögöttem lévő helyszínen, itt még egy üres plac van, december 1-től azonban egy műanyagborítású Korcsolya pálya lesz majd, 50-60 ember fér el majd egyszerre, ezzel kívánunk kedveskedni egészen február végéig az itt élőknek. Szeretném hangsúlyozni, hogy a Korcsolya pályának a használata, erről majd bővebb tájékoztatást is fogunk adni. Délelőtt iskolások használhatják majd térítésmentesen, itt már felvettük a kapcsolatot a szakképzési centrummal, illetve a tankerülettel. Délután pedig 3 hétköznaponként 3 órától 8 óráig a városlakók élvezhetik ezt majd hétköznaponként. Szombaton pedig ennél is tovább, hiszen délelőtt is tudnak majd itt korcsolyázni. 300 forint lesz majd korcsolyával, illetve bérelni is lehet korcsolyát, így 500 forint lesz óránként. Az alpolgármester hozzátette, különleges fények is emelik az esemény színvonalát. Hamarosan már a kürtös kalács forradból és a tea illata is beborítja majd itt a teret. Lehet látni itt mögöttem, hogy készülődnek már lázasan, ezúttal 3 fenyőfa is fel lesz díszítve, illetve kicsit annak is köszönhetően, hogy sajnos azért a vírus még most is itt lebeg körülöttünk. Sajnos koncerteket, ilyen rendezvényeket nem tudunk tartani, viszont igyekeztünk egy kicsit kedveskedni. Tudjuk mindenképp, hogy advent a fényünnepe, a fényünnepére való felkészülés, ezért igyekszünk teljesen fénnyel beborítani majd itt a teret. Látható majd 4-5 olyan elem is, ami eddig még Dunaújvárosban nem volt, illetve fényfestéssel is kívánunk kedveskedni. Egy biztos, én azt gondolom, hogy kicsiknek, nagyoknak érdemes lesz majd kilátogatni. A rendezvénysorozattal kapcsolatban minden további információt az önkormányzat hivatalos és közösségi oldalán olvashatnak az érdeklődők.